Bartosista gasztronómia, fűfa virág, ami megterem a réteken, gaz, mindenféle kő, homok, azt Antika mindent megeszik. Úgyhogy ő bartosizmust követi. Csókolgatni való nagymestert. Már megette a csigát, gilisztát, most éppen ilyen, nem tudom, körte szárat eszik. Körte szár, az nagyon finom. Mennyei! Leöblíti jó kis borostyánnal, meg bástyaborral. Az, úgy. Fűfa virág, ami megterem a réten. Mezőn. Úgy van. Gajat. Mindent. Mindent megeszik. Finom. Igaz? Még volt megiliszte is. Ó, de finom. Ó, de finom. Nagyon finom.